Remekül kezdte a vízilabda idényt az UVSF fiú gyermekcsapata, amely az U15-ösök Magyar Kupa döntőjében 7-6-ra legyőzte az FTC-t. Ebben a korosztályban a Margit-szigeti Lilák a legutóbbi bajnokságot is megnyerték, jelezve, hogy továbbra is remek nevelő munka folyik a klubban. Egy eredményes évet zártunk, két csapatunk bajnoki döntőt játszott, az ifi meg a gyermek. Ebből az egyiket sikerült, a másikat nem sikerült megnyerni. Serdülőben azt gondolom, hogy elértük azt az ötödik helyet, ami várható volt, nyilván lehetett volna bravúr is, de összességében azt gondolom, hogy egy jó évet zártunk. Négy játékosunk a gyermekcsapatból az U15-ös Európa-bajnokságon a válogatottba bekerült és Európa-bajnoki címet szerzett. Szécsi Marcel révén a két évvel idősebbek között, mert ő 2005-ös születésű, és a 2003-asok világbajnokságán csapattapként világbajnok lett, úgyhogy idén is hasonló eredményekkel majd, hogy nem elégedettek lehetnénk. További büszkeség a klub számára, hogy a Fukuokában világbajnoki címet ünneplő férfi válogatott tagjai közül az egyesület neveltje vagy korábbi játékosa Vigvári Vendel, Vigvári Vince, Nagy Ádám, Varga Dédes, Molnár Erik és Németh Tomi is. Elég sok UVSE UTE érdekeltségű játékos volt, ami nagyon meghatározó, hogy az öt legfiatalabb játékosból négyen vannak olyanok, akik UVSE nevelésűek, vagy nagyon sok időt eltöltöttek nálunk, és azért azt gondolom, hogy ez mutatja azt, hogy az elmúlt években milyen szintre került az UVSE-ben az utánpótlás nevelés, a lányokról nem is beszélve, ahol a bajnoki címeket sorra hozzák a felnőtt válogatottnak, szintúgy 4-5 stabil válogatott kerettag játékosunk van. Az UVSE ígéretei büszkén viselik a klub címerét, és egyformán bíznak abban, hogy sikeres pályafutás előtt állnak. A csapat közeg az valami csodálatos, hogy mindenki jobban van mindenkivel, szellemileg mindenki hajtjuk egymást, hogy hajrá, meg lesz. Minden szóval százaknál, 200-aknál, 400-aknál is beletesszük magunkat ebbe. Például mondja valami csapatás, mi nem bírjuk, mi hajtjuk őt, hogy hajrá, nem baj, bírod még, meg lesz. Egyik példaképpen a Nagy Viktor, amikor kivédte az Európa-bajnokságon azt az utolsó védés, az Itzert, az benne maradt, meg a Vogel is csodálatosan védi az 5 métereseket. Az egyik példaképpen. Ugye két magyar, legnagyobb magyar kapus. A célom pedig egyértelműen a válogatott, minél feljebb jutni ebben, és benne is maradni. A mi csapatunknál erősek vannak, ilyen brusztos emberek, meg gyorsan is úszunk, meg így jól lövünk, és a többi ellenfélben szerintem azok jók vagyunk. Olimpiai bajnok szeretnék lenni, meg a válogatottba, és meg a Benelek Tiborra szeretnék úgy hasonlítani. Hihetetlen jó, tele van. Nagyon jó edzőkkel, a csapatszellem is nagyon jó. Mindenki bíztatja egymást, buzdítjuk egymást meccseken, drukkolunk egymásnak minden egyes pillanatért, és hát aranyérem a cél minden év végén. A 9-ben az látszódik meg, hogy nagyon jó az állóképességünk, és konkrétan a meccs végére az ellenfél, amikor elfárad mi, akkor is még egy extra lapáttal ráteszünk, és akkor megnyerik a mérkőzést a legvégén. Én bízom abban, hogy ezek a játékosok, a 9-10-11-es korosztály, lejjebb azért nem mondom, mert azok a 12 és annál fiatalabbak most kezdtek el bajnoki rendszerbe játszani, látjuk ott is a tehetségeket, de hogy ezt a három korosztályt meg tudjuk tartani legalább 17-18 éves korukig itt az egyesületben, megint lehetne egy olyan bumunk, amilyen annak idején Benedek Tiborral volt, hogy a 99-2001-2003-as korosztályból a legjobbakkal ugye kimagasló eredményt élt az OB1-ben a felnőtt bajnokságban. Nyilván kellenek hozzá kiegészítőként olyan karakteres felnőttkorú játékosok, akik vízben is nevelik őket, és megfelelő edzőpartnerek ahhoz, hogy jó teljesítményt tudjanak, és napról napra úgy tudjanak elmenni az úszodából, hogy fejlődtek.